Nyilván sok mindenhez hozzászoktam már így az egy év alatt, de amikor jöttünk idefelé és mindenhol magyar zászlókkal, csoportokban jövő embereket láttuk, nagyon meghatódsz. Március 15-én erre az Andrássy útra több mint 100 000 embert várunk. Este 10 órakor lezárjuk az Andrássy utat, szakaszos zárás történik, ezt a rendőrség biztosítja számunkra, és utána jönnek sorba az alvállalkozók, a kollégák, és elkezdjük építeni a színpadot, elkezdjük a sajtódobogókat, a backstage-eket, egyiket a másik után. Borzasztóan jó érzés akkor, amikor elkezdesz valamit csinálni, és a végén azt látod, hogy egy csomó embernek a munkája benne van, akik azért vannak itt, hogy egy jobb dolgot csináljanak az országból. Iszonyatosan jó érzés, borzasztóan jó érzés. Tűz ég a szemeinkben, árad erőnk a szívünkben, készülj, ma lépnünk kell, hogy legyen ez jobb ország, mert kell egy jobb ország. Egy ilyen hosszú területen, gyakorlatilag a területnek a második, harmadik részében, tehát ami már távol esik a színpadról, kénytelenek vagyunk LED-falakat állítani, így lehet csak azt az élményt biztosítani, amit a színpad előtt is megélnél, de azt gondolom, hogy mindegy, hogy a színpad első sorába állsz, vagy az oktogonnál, ugyanúgy fogod hallani, és fogod érezni azt a lüktetést, azt az erőt, ami a színpadról jön. Tudjuk, hogy egy sikeres hazát csak együtt, összefogva, közösen tudunk építeni. Haza és haladás. Mi ebben hiszünk. Nekem az egyik legnehezebb pillanatom az Nyíregyháza országjáráson történt, amikor egy János nevű fiatalember küldött számunkra 10 kiló cukrot. Üzent, hogy másnap egy életmentő műtét vár rá, mert áttétes, daganatos beteg. 3 napra rá ez az úriember meghalt. Én voltam lent a temetésén, de az, hogy valaki az utolsó pillanatában is igazából segíteni szeretne, és a közösséget, a változást szeretné támogatni, ez azért nekem elég keményen beégett a retinámba. Ilyenkor már növekszik az adrenalin szint, érezzük azt, hogy közeledik az esemény. Olyanok vagyunk ilyenkor, mint egy foci csapat, aki várja a kezdőrugást. 3 órakor elkezdik az ünnepség. Ilyenkor kiosszuk a személyzetet, megpróbáljuk mindenkifele kifejezni a hálánkat, mert eljött és segítenek a rendezvénynek a lebonyolításában. Több mint 300, majdnem 400 önkéntes vesz ebben részt, borzasztóan büszkék vagyunk rájuk, és természetesen nagyon várjuk a kick-offot. Fantasztikus érzés látni az embereket, illetve azt, ami itt az Andrássy úton, meg úgy önmagában történik a Tisza körül. Elképesztő ez az összetartás, lelkesedés és az a profizmus, amit minden ember, aki itt dolgozik, legyen önkéntes, stábtag, technikus, képvisel. Szerintem eddig ez a legnyugodtabb rendezvényünk. Egy év, amikor itt voltam, akkor egész más volt a hangulatom. Akkor is nagyon izgatott voltam, de a pocakomon volt a 9 hónapos kisfiam. Most többek között érte is teszem ezt. És szerintem jó a hangulat. Ez egy közösség, tehát nem a pénznél vagy itt, nem azért, mert ide parancsoltak, nem azért, mert a főnököd azt mondta, hogy itt teljesíteni kell, hanem azért, mert közös erő, az energia, az, hogy mindenki egyfelé néz, hogy fókuszál, hogy van egy vízió, hogy mit akarunk csinálni, ez az embereknek méretetlen nagy erőt ad, és 2 dolog van. Az egyik, hogyha figyelembe tartasz valakit, akkor szükség van segítségre, vagy ha nagy, erős víziót adsz a távolba, akkor képesek az emberek elindulni, és szerintem itt érzik azt a lehetőséget, hogy most végre változhat valami az országban. Ez ennek köszönhető. Tehát ez nem egy maroknyi csapat, nem az itteni stábnak, hanem annak a sok-sok 10 000, 100 000, 1 millió embernek, aki a változás útjára szeretne lépni.
Nagyon-nagyon színes a társaság, tehát vannak fizikai munkások, értelmiségiek, vidékiek, budapestiek, fiatalok, idősek, és borzasztóan büszkék vagyunk rájuk, hogy ők nem csak szóban, nem csak kommentben, hanem fizikai cselekedetben és tettben is részt vesznek a rendszerváltásban. Nagyon sokszor meghatódok, ez elképesztő ez a közösség, aki így hirtelen a semmiből előtermett a szikrának a hatására. Ez egy elképesztő közösség, egy tele szeretettel, jó indulattal, kedvességgel és tisztasággal. Azt gondolom, hogy ez az élmény szürreális. Én mindenkinek azt szoktam mondani, amikor megkérdezik, hogy szürreális, és abszolút egy bakancslistás élmény. Én azt gondolom, hogy rég volt már olyan, hogy valami ennyi sok embert, ilyen tömegeket megmozgatott volna, és az, hogy látni, hogy összetartanak a magyarok, mennyire jól együtt tudnak működni egy közös cél érdekében, és hogy időt, energiát nem sajnálva az eső ellenére itt lesznek majd ennyien, ez egy nagyon-nagyon felemelő érzés, és szuper, hogy a részesei lehetünk. Sportolok, és kicsit talán ahhoz tudnám hasonlítani, hogy ilyen tényleg egy csapat az egész, mindenkinek itt van, és ugyanaz a cél, és bármi történik, mi itt leszünk, és küzdeni fogunk, és soha nem fogjuk feladni, én azt érzem. A Tisza szövetségbe hív minden magyart a Kárpát-medencében és szerte a nagyvilágban. Tudod, mi az érdekes, hogy meg szoktam nézni azokat a videókat, amik az önkéntesekről szólnak, meg szoktam látni, hogy dolgoznak, belenézik a szemükbe, és emlékszem tavaly ilyenkor is, amikor még fákját osztottak, hányan voltak itt, akik ma is itt vannak velünk, hogy ez ad igazán energiát arra, hogy ezt folytatni kell. Nem is a politikai része, hanem az, hogy látod, hogy mennyi ember számít erre, mennyi embernek fontos. Amikor vannak hullámvölgyek, amikor tudod, hogy nehéz, mert azért ez egy őrületes tempó, nem tudom, 240 rendezvényt csináltunk egy év alatt, és még hátra van a nagyobbik része, akkor pontosan az önkéntesek és azok a Tisza-szigetek, akik a saját módjukon, a saját lakhelyüken megpróbálnak problémákat kezelni, fórumokat tartani, beszélni egymással, kiállnak, reggel 8-tól pultoznak, bekopogtatnak, beszélnek az emberekkel, ez az igazi ereje ennek a munkának, amit csinálunk. Tudjuk, hogy nincs jobb, nincs bal, csak magyar! Hozzánk nagyon sokféle ember jelentkezett, értelmiségi egyetemistáktól elkezdve tényleg mindenféle, akik tényleg azért jöttek össze, mert aktívan szeretnének segíteni, mindenféle aktivitásban részt venni, hogy gyakorlatilag megújuljon az ország, és az, amiről Magyar Péter beszél, hogy szeretetben, együttműködésben tudjunk élni, és közösen alkotni egy olyan országot, aminek van jövője. Hölgyeim, ma is szükség van Szent Margit hercegnőkre, Zrínyi Ilonákra, Brunswick Terézekre, Teleki Bankákra, Lővei Klárákra, bátor egri magyar nőkre és csendes hősökre. Gyertek velünk, segítsetek, hogy segíthessünk! Nyilván a klipforgatás az egy óriási élmény volt, a Mennyből az angyal óriási élmény volt, a gyermek otthonokat meglátogatni is egy élmény volt abból a szempontból, hogy sikerült rávilágítani egy csomó mindenre, ami nincs, és ebben iszonyatosan jó részt venni. Emlékszem tavaly, amikor itt álltam, akkor azelőtt 2 nappal találkoztam a Péterrel, és akkor én már éveken keresztül nem hordtam kokárdát, nem azért, mert nem vagyok magyar, hanem azért, mert valahogy elvették tőlem ezt a jelképet, kisajátította a Fidesz, és tavaly, amikor jöttem, akkor először volt rajtam egyébként ugyanez a kokárda, ami most rajtam van, és a Péter beszéde alatt visszajött az érzés bennem, hogy az emberek erejével, vagy az emberek sokasságával meg lehet vívni a saját csatáinkat, és lehet egy új, élhetőbb Magyarországot építeni, tehát hiszek ebben. Baradlai Richárd
huszárkapitány a Kőszívű ember fiai című Jókai regényben a 48-as forradalom és szabadságharc oldalán ezt a jelszót állítja harcba. Nyergelj, fordulj! Nem gondoltam volna, hogy ennyi ember van az árnyékban. Ennyi jó érzésű magyar ember elő tud lépni egy szempillantás alatt. Én mindig mondtam, hogy a jobb oldalnak, a Fideszhez tartozó köröknek és egy csomó olyan embernek, aki bizonytalan, biztos, hogy van egy belső fokmérője, van egy hőmérő benne, ami egy idő után majd kiüti valami a biztosítékot, és elő fognak törni, elő fognak lépni, mert ez tarthatatlan, hiszen lassacskán már tényleg az őseinket gyalázzuk meg, ha kell 56-ot hazudjuk orosz pártinak, szóval, hogy elképesztő méltánytalanságok történnek a közéletben. Vége van, elvtársak, vagy ha jobban értitek, továriség konyec! Az, hogy egy évvel ezelőtt 20 perc alatt megtelt az Andrássy út, akkor az valami olyan megnyugvásra volt az egy lelkemnek, szívemnek, hogy igenis vannak itt nekem polgártársaim, akik ugyanazt gondolják, és tulajdonképpen ez egy fantasztikus felfelé ívelés. Szerintem a magyar politika történet eddigi legfényesebb sikertörténete, és azt gondolom, hogy 2026-ban, ha nem előbb, ez biztos, hogy megváltoztatja a magyar közéletet, és onnantól kezdve elindul valami olyan, amire 30 éve várunk. Hát ez egy közösség, tehát tudod, hogy ha nem kapaszkodunk össze, hogyha nem közösen csináljuk, és nem figyelünk a másikra, akkor ez szétesik. És szerintem ez kovácsol minket össze, az egy ügy, amit meg akarunk csinálni. Hál' Istennek abból a mozgalmiságból nem veszítettünk, ami a flexibilitásunkat, a mobilitásunkat adja. Tehát, hogyha 2 órával hamarabb szólsz, hogy most itt azonnal egy színpad kell, vagy egy tiszterautó kell, vagy 200 zászló, ez a reagálás, ez a gyors reagálás, mivel nem egy vízfejű állampártnak vagyunk a végrehajtó testülete, hanem a szívünk visz előre, nem pedig a megrendelések és a politikai karriervágy, hanem azért, hogy tegyünk a hazánkért, ez megmarad. Ugyanakkor megtaláltak minket olyan emberek, akik természetszerűleg ugyanúgy gondolkodnak az igazságról, a szolidaritásról, Európáról, mint én, és volt egy pillanat, amikor elkezdtek áramolni felénk, és ez az áramlás azóta is tart. Úgyhogy azért látod ezt a profizmust, mert a szív hajt, nem pedig a pénztárca, hanem a hazafiság, és ez egy óriás különbség, ez egy legyőzhetetlen különbség szerintem. Óriási élmény. Csak akárhova mentünk a Péterrel, akárhol találkozok emberekkel, az a szeretet, az a támogatás, ami körülvesz minket, ez ad erőt igazából ahhoz, hogy folytassuk a megkezdett munkát. Nyilván beszéltem már több száz, több ezer ember előtt, de hát azok dandársorakozók voltak, vagy ilyen katonai ünnepségek. Itt ez teljesen más, ez az én életemben is egyedi. Már most mennyi ember van, őket motiválni, a figyelmüket fenntartani, az egy kihívás nekem is, viszont az a stáb, akit itt látok, ahogy működnek, ahogy előkészültek, tehát rajtuk nem fog múlni, ebben biztos vagyok. Ma nem háborús veszélyhelyzet van Magyarországon, hanem megélhetési válsághelyzet. Nem álságos, hiteltelen ígéreteket kell tenni 2027-re, vagy 28-ra. Nem szavazatokat kell vásárolni, hanem cselekedni kell azonnal. Nem holnap, hanem ma. 48-ban azért egy külső ellenség ellen harcolt az ország, a Habsburg birodalom ellen álltak ki a márciusi ifjak, most pedig az a sajnálatos helyzet, hogy a saját vezetőink nyomorgatnak minket most már nagyon sok éve. Nekem az egész fiatalságom ebben a rendszerben telt el, és szerintem ez nem tartható tovább. Persze van bennem félelem, de attól nem félek, hogy milyen következményei lesznek. Igazából nincs mit vesztenem, a falig toltak, nincs hova hátrálni. Nemes urak! Ha akartok, jöjjetek! Itt a kezünk! Nyújtsátok ki kezetek! Legyünk szemei mindnyájan egy láncnak! Szüksége van mindnyájunkra a hazának! Én Heltai Jenőnek a Szabadság című versét fogom mondani ma, és azért is esett erre a választásom, mert azt gondolom, hogy míg iszonyatosan fontos dolgok vannak benne kimondva, hogy mit gondol Heltai a szabadságról. És azt gondolom, hogy ezeket a dolgokat
ahogy ő akkor megfogalmazta, most újra el kell mondani az embereknek, újra vissza kell, hogy emlékezzenek kicsit arra, hogy mit is jelent. Kicsit megváltozott ennek a szónak a jelentése, és ahogy a 90-es években mindenki érezte, hogy jön a változás, lassan, szépen elfáradt az egész, és lassan történt meg valami. Itt, most, mai napig, mint 48-ban, itt érezzük a mellkasunkon a nyomást, és ezt egyszerűen ettől szabadulni kell, mert nem kapunk már levegőt, és itt a párhuzam a 48 és a mai nap között. Tudd meg! Szabad csak az, akit szó nem butít, fény nem vakít, a látszatot lenézi, meg nem óvja, nincs letagadni, titkolni valója, amíg te is csak másnál szabadabb vagy, te sem vagy még szabad. Ez egy nagyon hosszú döntési folyamat volt, hogy én így kiállok a nagy nyilvánosság elé a Péter mellett, mert egyébként én sokkal többet mondtam nemet az életemben, mint igent, viszont az ügyért mindig nagyon elszántan dolgoztam. Szóval én egy cselekvő ember vagyok, aki elkötelezett, és az, hogy most politizálni kell, az egészen nyilvánvalóvá vált számomra az elmúlt egy évben. És ez az én kiállásomnak az oka. Hozzá kell szólnunk nekünk, civil embereknek, szakembereknek ahhoz, hogy mi történik ma Magyarországon. Nem hallgathatunk tovább, és ez vezetett arra, hogy kijöjjek. A történelem nem a politikusoké, nem a minisztereké, nem a milliárdosoké. A történelem azoké, akik mernek lépni, amikor eljön az idő. A történelem nem ismétli önmagát, hanem ránk vár, hogy újraírjuk, hogy tovább írjuk. Rajtunk múlik, magyarokon, hogy március 15 csak egy szép emlék marad-e, vagy egy élő üzenet lesz. Rajtunk múlik, hogy csak koszorúkat viszünk-e a szobrokhoz, vagy merünk-e úgy élni, ahogy azok éltek, akiket ma ünneplünk. Mi vagyunk a tavasz, a változás, mi vagyunk az emberséges Magyarország arca. Mi, hazaszerető magyarok szőjük tovább a márciusi ifjak álmát. A szemeinkben, árad erőnk a szívünkben, készülj, lépnünk kell, hogy legyen ez jobb ország, mert kell egy jobb ország. Építsünk közösen egy modern, demokratikus, békés, európai Magyarországot. A haza minden előtt! Regisztrálj még ma!